Csaknem 4 milliárd forintból építik fel a kőbányai Bajcsy Zsilinszky Kórház új rendelőintézetét. Ezzel a beruházással indul az Egészséges Budapest program, amelyre 2025-ig több 100 milliárd forintot költ majd a kormány. A 10. kerületi új szakrendelő itt a Bajcsy Zsilinszky Kórház telephelyén épül fel, vagyis a Népliget széléről a kerület közepére költözik. Ezek már a látványtervek. Egy 4 szintes, 5500 négyzetméteres épületet húznak fel, amelyben 90 rendelőt alakítanak ki. A járóbeteg szakrendelések mellett itt kapnak majd helyet a házi orvosok, a fogászati rendelések, sőt a kórház szakambulanciái is. Az átszervezéssel így a kórházat is tehermentesítik. Meg tudjuk csinálni plusz költséges építkezés nélkül az úgynevezett komfortosítást, tehát azt, hogy minden kórteremben 2-3 ágy legyen csak, és 2-3 ágyanként egy vizes blokk kapcsolódjon egy kórteremhez. Nem csak a 10. kerületi rendelőintézet újulhat meg a következő években, elindul ugyanis az Egészséges Budapest program, amelynek célja, hogy megvalósuljanak az eddig elmaradt egészségügyi fejlesztések a fővárosban. Nem arról van szó, hogy a gombhoz keresünk kabátot, hanem fordítva. Meg kell tudnunk oldani azt, hogy az itt élők egészségügyi ellátásához olyan háttér alakuljon ki, amely mindenkinek a biztonságos gyógyulásához ad lehetőséget. A 2018-as költségvetésből 30 milliárd forint jut erre a célra, 2025-ig pedig több 100 milliárd forintot költenek a fővárosi kórházak és szakrendelők korszerűsítésére.